Na hát, nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit. És először én most szeretném megragadni azt az alkalmat, nem a végén, hogy szeretném megköszönni a szervezőknek a tisztes lehetőséget, hogy itt állhatok. Mutatám azt is szülővárosomban, hiszen debreceni lakos vagyok. És még ilyen előadást Debrecenben nem tudtam tartani. Nem az én hibámból, hanem mert nem volt ilyen fölkérés. Tavaly volt saját indítatásból egy kicsi, de arról nagyon kevesen tudtatok, egy páran vannak itt, akik már ott hallottak. Viszont Budapesten már egy ideje beszélgetek ilyen témákról, és hát nagy örömmel vettem, amikor a Magyarok Szövetsége, és hát azon belül is az előttem szóló Géci János barátom, aki az én pályafutásomat már körülbelül 25 éve kíséri tisztes figyelemmel, úgy érzékelt és úgy döntött, hogy szerinte lehetséges és jó lenne, hogyha végre engem itt Debrecenben is hallanátok. Én pedig azt mondtam, hogy hát én nagy örömmel teszek ennek eleget, és hát így kerültem ide. Csak hogy tudjátok a történetet, és azért köszönöm a tisztes lehetőséget. Ugye a nyitókép egyben magáért beszél, tehát azért nem is tettem az első diára szöveget, és van szöveg, csak el van rejtve, hogy mindjárt jön. Mert ugye eddig beszéltünk arról, hogy a nemzetünk sorsa, a magyarság sorsa, hol tartunk most egyebek, és sokan tettek arra utalást, hogy közben azért tágabb nézőpontból is kellene és kell vizsgáljuk a helyzetünket. És gondoltam, hogy akkor ezzel a képpel ezt is kifejezném, mert bár ugye magyarok vagyunk, ehhez a néphez tartozunk, de elsősorban emberek vagyunk. Az emberi fajt képviseljük egy Föld nevezetű bolygón, amely ugyanúgy része egy hihetetlen, gyönyörű, szép, mélységeiben is, és minden szinten gyönyörű világegyetemnek, amelyet most már sokan emlegettek, ugye, ugyanaz a teremtő valami, értelem, tart fent és működtet, mint azon belül a mi bolygónkat, azon belül az összes népet, és benne a magyar népet, és annak minden egyes egyénét. És amennyire ő figyelemmel van természetesen egy darab atomnak a sorsát illetően is, ugyanakkor ugyanolyan figyelmes az egész világegyetem sorsát illetően. És azok a felfedezések, amerre és amire János utalt, ezt a kitágítást igénylik mindenkitől, hiszen az emberiség, hogyha még ha lesznek is bizonyos kis hullámvölgyek, ilyen gazdasági átrendeződések és egyebek, amelyek olyankor természetesen a tudás fejlődését is egy kicsit visszább vetik, hiszen akkor a tudós sem fog esetleg fizetést kapni, és nem lesz laboratórium, ahol kísérletezhet. De hát a tudós az egy olyan állatfajta, idézőjelben természetesen az állatot, hogy kíváncsi természet, tehát az az ember, akiből bár megpróbálták az iskolában kiölni ezt a kíváncsi természetet, de nem sikerült. És azért, hogyha egy szál gatyába ül kint a réten, akkor is kutatni fog. Ilyen vagyok én magam is. Tehát ilyen értelemben a tudás és a tudomány fejlődését nem lehet megállítani. Amit meg lehet vele állítani esetleg ezekkel a kis hullámokkal, hogy dolgokat esetleg nem tudunk a javunkra és a javatokra lehetőségként kínálni. Tehát az előadás ugye a közös megegyezés alapján, mikor ezt megbeszéltük, ugye az lett, hogy a jövő tudománya, és hát ezen belül az újra lelkesített tudomány, ahol az alcím két dologra utal. Egyrészt, hogy a tudomány, és azon belül a természettudomány a következő, és már most is benne van, évtizedekben újra lelkesül. Ez azt jelenti, hogy olyan felfedezések történnek már most ebben a pillanatban is, és olyan felfedezések jönnek, amelyek újra bizakodóvá tehetnek bennünket, hogy a jó úton járunk. Egy fő. A másik, hogy újra lelkesítjük a tudományt, hogy a tudomány, bár eddig hivatalosan ettől elzárkóztak, de sajnos elkerülhetetlenül ki kell, hogy jelentse hamarosan, hogy hölgyeim és uraim, újra felfedeztük a lélek nevezetű megfoghatatlan valamit, és annak a léleknek a nagyobb szövevényét, amit nevezhetnénk teremtő értelemnek,
vagy Istennek, és bár eddig azt mondtuk nektek, hogy szerintünk ez nem kell, most kijavítanánk magunkat, közben hatalmas mea culpákkal, hogy de kell, és mi is el tudjuk nektek végre most mondani a mi szavainkkal, hogy na hol is van ez. És eddig csak azért rejtőzködtünk el, mert a saját szavainkkal ezt nem tudtuk nektek elmondani, de csendes pillanatainkban, otthon a szobánkban mi is ugyanarra a teremtőre gondolunk. Na, tehát ez lenne a téma, amiről beszélni fogok, és hogy akik nem ismernének gyors, azért azt is betettem, ugye most per pillanat a utánam jövő Varga Csaba által vezetett Stratégiai Kutatóintézetnél eme 3 területet kutatgatom én is, ugye a tudatkutatás, elméleti fizika és a metaelmélet. Pár mondatban mindegyikről fogok beszélni. Ezen belül most az elméleti fizikának és azon belül is a természettudomány eme vonatkozásának a jövőjét szeretném fölvázolni, de mind a 2 másik téma is szorosan érintve lesz emiatt. Indulásnak már is 2 olyan idézettel indulnék, ami megalapozná a gondolat vagy okfejtési vonulatomnak a irányvonalait. Az első Albert Einsteintől van, akit Jancsi már az előbb ugye említett. Jelen pillanatban ugye a múlt század egyik legnagyobb gondolkodójának, fizikusának tartották. Szerintem sokan voltak még, tény, hogy sokat tett a tudományunk fejlődéséért. Viszont ez az idézete számomra is sokat mondó, és ezért szeretem, és minden adásomon használom is, mert ami most várható többek között a természettudományban, már ebben a gondolatban megvan. Ezt Einstein élete utolsó időszakában mondta, nagyon kevesen idézik, és általában a legtöbben félreértik. Ugye már közben elolvastátok, de azért felolvasom hangosan is. Tehát az emberiség egészen addig képtelen lesz megoldani problémáit, amíg rá nem jövünk, hogyan gondolkodunk. Na most általában itt az emberek, és akik próbálják ezt az idézetét Einsteinnek értelmezni, ők mindig ilyen társadalmi kérdésekre próbálják ezt kivetíteni, hogy többek között a társadalmi problémák zöme, az nézeteltérések, ideológiai nézetek, tehát gondolkodásbeli problémáknak tudható be, és nem gondolják azt, hogy ez ugyanúgy igaz a természettudományra is. Mert hát amíg nem tudom megmondani, hogy az a ötlet, gondolat, amely többek között egy matematika formula alapját szolgálta, hogyan született meg bennem, honnan jött, hogyan érthettem meg, hogyan észlelhettem magamon belül, addig kérdezem én, mit tudunk. Magyarul nem csak, hogy több 100 éve, legalább 5000 éve az emberi megismerés, és minden, amit azóta alkottunk, alaptalan. Mert már a görögök is ezen filozófáltak. És ugye azért nyúlok vissza most egyből a görögökhöz, mert a természettudomány ide szereti magát eredeztetni, tovább nem mernek menni. Hogy a görögök, Arisztotelész, Demokritos és a többi, és a többi. Na de ők miről filozófáltak már, amikor letettek minden mást? Ugye, görög kifejezése az epistemológia, vagyis a megismerés. Végülis mi a fenéért tudjuk mi egyáltalán felfogni a világegyetemet, észlelni a világegyetemet, és ezen belül megérteni a működést. Miért? Honnan jön ez? Adták? Van? Nincs? Csak úgy? Véletlen evolúciós fejlődési? Milyen többlettel jár az, hogy tudom, hogy ez itt elektromágneses hullám. Azelőtt is volt, azelőtt is világított. Mivel lett több? Hát mindannyian tudjuk már azóta, hogy mi lett az a többlet, mert tudjuk használni azóta. Mert előtte megpróbáltuk ugye magunk módján előidézgetni, csiholtunk, kovakő, egyebek, kezdetleges időszakok. Azóta, mióta pontosabban tudjuk, hogy mi is az, ami egyébként itt mindennapi élmény, hát azóta tudunk itt ilyen berendezéseket csinálni, ennek köszönhetőleg tudok most nektek oda vetíteni, és a többi, és a többi. De az a sarkalatos kérdés továbbra is, mondhatom azt, hogy csak, ha 5000 évre megyek vissza, továbbra is megválaszolatlan. Miért? Miért? Hogyan születhet a megismerés? A felismerés? Egyáltalán az észlelés? Az, hogy most ti tudtok engem észlelni, halljátok a beszédemet, és elviekben remélem értitek. Mert magyarul beszélek talán.
A másik ugye egy nagyon ősi idézet, hogy a két polaritást lássuk, hogy az nem csak most vetődött már fel. A Rig Véda, ugye a védikus tudomány alapműve, ami hát az emberi ismeretnek talán szerintem a legősibb. Tehát alapvetően, ha valaki komolyan veszi az emberismeret eredendő forrásait, akkor előbb-utóbb bele fog ütközni abba, hogy a védikus tudás nyúlik vissza a legmélyebbre, és ott ezt olvashatjuk az egyik passzusban, hogy a tudás és a tapasztalás a tudatban szerveződik, éppen ezért a tapasztalat és a tudás más és más a különböző tudatállapotokban. Itt már ők egy kicsit még tovább mutatnak, mert azt is elmondják, hogy nem csak azt lenne jó megérteni, hogy most jelen pillanatban ebben a tudatállapotban miért tudtok ti engemet észlelni és hallani, mert közben itt, ha valaki elszonyókál, ugye, mert elkezdi úgy dönteni, hogy az a dinó gyerek elég nagy marhaságot beszél, szúnyad egyet, akkor ő már hirtelen, pedig itt van ebbe a térbe, egy másik tudatállapotba kerül, azt nem hall semmit. És lehet, hogy otthon megint főzőcskézik, és a többi, vagy amit álmodik. Tehát átkerül egy másik tudatállapotba, és hát ezt megint csak mindenki jól tudja, nem kell hozzá doktori fokozat, hogy ha emlékszik rá, hanem 3 tudatállapotot szoktunk élni, mélyalvás, álom és éberség, ébertudat. Ebből általában úgy gondoljuk, hogy akkor élünk, amikor ébertudatban vagyunk, de közben álomban is vagyunk, és van a mélyalvás, amikor pedig mindenki ugye ki van ütve. És akkor aztán mindegy, hogy a világegyetemben létezik valami vagy sem, mert ha utána mellettünk a teremtő, akkor is csak horkolni tudnánk. És csiklandozhatná ő a talpunkat, akkor is csak folytatnánk a horkolást. Tehát magyarul nagyon fontos ez az észlelés, az éberség képessége, és hát ők rávilágítottak erre, hogy nem csak, hogy azt jó lenne megérteni, hogy például ebben a tudatállapotban hogyan észlelünk és miért látunk, de hogyan észlelünk a másikban és a harmadikban. És mi van, ha ezeken felül is van még észlelési lehetőség? Mi van? Mi van akkor? Hűha! A következő pedig ugye, hogy amit megint csak Jancsi emlegetett, ugye, hogy a kvantumfizika ugyancsak megadta már nekünk ehhez az irányelveket, és ezeket bár az egyetemen, aki elmegy és fizikát tanul, a jobb tanárok azért megemlítik számára, csak utána azt is elmondják neki, hogy erről csendesen beszélgetünk, a többiről lehet hangosan. És ugye ezt is elolvashatjátok, de azért felolvasom, mert jól tudni, mert ugye a kvantummechanika alapító atya, ugye Max Planck mondta ezt, az anyag léte és eredete egy olyan erőnek tulajdonítható, mely rezgésbe hozza és összetartja az atom felépítő részecskét. Eme erő mögött egy értelemmel bíró tudat létezését kell feltételezzük. Ez az elme nem más, mint ha látható anyagot létrehozó mátrix. Na most mikor árulták el ezt nekünk, ugye mondta Jancsi, hogy ezt már tudjuk ugye a múlt század eleje óta, egy beavatott kis közösség. Nektek mikor árulták el ezt elsőnek? 1999-ben a Matrix című filmmel. És ugye én emlékszem arra az évre, nagy örömmel ültem az internet kafékba, mert végre az emberek ilyenekről beszélgettek, ez megtörtént esemény, és mindenféle korosztályú ültek, és azt mondták, akik pont a filmről jöttek ki pár napja, hogy te, mi van, ha mi is így vagyunk? Mi van, ha ott fekszünk egy olyan csőbe, be vagyunk kötve egy olyan masinába, beraktak bennünket egy mesterségesen generált álomba, mint amikor álmodunk, és tényleg nem tudunk felébredni. Mert hát azt is ők irányítják, hogy mikor ébredhetné fel, meg mikor nem. Hű bakker! Mit kéne csinálni? Hogy a fenéből tudjuk ezt megfejteni? Hogy lehetne felébredni? És akkor örömmel ott hallgattam, mert nekem ugyanígy indult a tudományos pályafutásom 10 éves koromban, mert volt egy ilyen felébredésem, szerencsére nem egy olyan csőben ébredtem fel. De hogy hirtelen rájöttem, hogy hű gyerekek, itt nagyobb mélységek vannak, mint amiről gondoltam volna, és elindultam a saját úgymond, ugye ilyenkor beindul mindenkinél a keresés. Tehát ez a 3 mottója lenne a csapásnak, és akkor kérdem én, hogy készen álltok-e a jövőre? Talán? Akkor ez volt a mai korszava, használom az elődeimet, csapjunk a lovak közé. Tehát miért fontos a tudatkutatás? Tehát az, hogy a tudomány elért oda, hogy rá kellett eszmélnie többek között a kvantumfizika felfedezésein keresztül, hogy bizony-bizony
értelmeznünk kell azt a folyamatot, amin keresztül mindent megértünk. És hát ugye ezt már az elődeink nagyon jól tudták, ugye van egy Upanisád idézet, amiben mikor a mestert megkérdezi a tanítvány, hogy mester, mit tanuljak? Mitől? Hogy érhetném el a megvilágosodást? Akkor csak annyit mondott neki, fiam, ismerd meg azt, ami által minden mást megismersz. Puff! Na gyere vissza, amikor ezzel rendben vagy. Nincs több tanításom. Mit jelent ez képekben? Hát ezt. Mindannyian ugyanezt a folyamatot éljük nap, mint nap. Van valami, amit tapasztalok, átmegy valamin, majd ott bent létrejön. Na most a nagy poén az, ha csak az emberi agyat veszem, ott bent mindenkinek hakapott hanem bazi nagy sötétség van. Miért? Mert hát az agyon belül sötét van. Teljesen elzárt kis tér. Kérdem én, akkor ez mitől világít? Érthető? Ott jön valami, bekerül, átalakul, és én akkor érzékelem, hogy fénylés van. De valamiben, ahol sötét van. És valószínűleg örökre sötét van mindenhol. Akkor ez mitől fénylik? Ugye ma azt mondja a fizikus rá, hogy elektromágneses hullám kvantumokból áll. Én meg erre azt mondom, igazad van, én is megtanultam. Oké, de mi az? Azt nem tudom. És azért nem tudom, mert ezt a folyamatot nem fejtette még meg senki. Pontosabban a tudomány most kezd el felfedezni. A kultúráink ismerték, legalábbis nem mindenki, de néhányan, mert minden erről szólt. Erről a folyamatról, és arról a végső belső valakiről, aki valójában ott bent tényleg tapasztal. Mert hát nem az agyatok lát, még csak nem is az elmétek lát, még csak nem is az én képetek lát, hogy kinek gondoljátok magatokat, hogy mit tudom én, Sanyi, Pista bácsi, egyebek. Még csak kiderül, lehet nem is a tudatom látja. Ki az a fene? Ki ott az a belső valami, ami lát? Mondják, hogy a lélek. Oké, ki az a lélek? Na itt aztán mindenki megáll, mert ezt senki nem tudja jelen pillanatban sem definiálni, se a vallás, senki. Lélek, élem. Mint a tudatosságot is. Hát tudat nélkül nem tudok lenni. De mi ez a tudatosság? Minden nap használom. És mi? Mi ez? Hogyan tudnám tudatosan észlelni, érteni, és hogy mi történik most velem? Lehet ilyen? Igen, mert erre is szól az ősi tanítás. Hát ezt hívják megvilágosodásnak. És még azt is hozzá szokták tenni, hogy ez a legegyszerűbb. Miért? Mert valami olyasmit kellene megélni, amit most ebben a pillanatban is használsz. Tehát el kell menni valahova? Nem. Be kell iratkozni egyetemre? Hát legkevésbé. Kell hozzá doktori? Nem ajánlatos. Mi kell hozzá? Az 5 éves fiam ártatlansága. Mert ő felteszi nekem ezt a kérdést, hogy apa, hova megyek, mikor elalszok, és miért itt ébredek? Ez megtörtént esemény, pár hete történt. Mondtam, fiam, egy kicsit várunk, még elmondom. Még egy kicsit tapasztaljál. Jó? Tehát ez 5000 éve, tehát nem mostani kérdés, 5000 éve nincs rá következetes magyarázat. Elhitetik ezt velünk, meg magunkkal is elhisszük, hogy ez már meg van magyarázva, nincsen. És ami nagyon fontos, ne kívülről várjátok a magyarázatot, ezt mindenkinek magának kell megélve megértenie, hogy ki ő valójában, ki. Ki ő, mint lélek, ki ő, mint amit elmondanak bármi. Mert addig, amíg ez nincs meg, ezek mind csak tapasztalatok, érzések, fogalmak. Isten érzésem van, hű de jó. Az ki a fene érzi? Ki az, aki azt érzi? Hát azt nem tudom. Akkor honnan tudod, hogy Istentől jön? Hát mert ezt olvastam annak idején a könyvbe. Meg ezt mondta az a másik valaki, aki az isteni érzetről beszélt. És úgy gondolom, most nekem az van. Tegnap volt? Nem. Most van? Van. Holnap van? Nincs. Akkor várjunk még egy picit. Mert ugye a másik, ugye, hogy a valóság egyik alapismérve, hogy valami maradandósággal bír benne. És hát itt megint ide kell visszatérnünk, mert ebben a folyamatban hol van az a végső, mondhatnánk így maradandó érték, igazság, ami hát tényleg mindig fent tud maradni. Mert ugye ezek a tapasztalatok mindannyian tudjátok, a Rigvéda rá is tette a figyelmünket, hogy más és más. Lehet, hogy most látom ezt a számítógép, ha már becsukom a szemem, nem látom a számítógépet, tehát elviekben már a látásom szemszögéből nem létezik.
De mégis más érzékszerveim keresztül esetleg továbbra is tudom azt, hogy van, tehát ott van. De ez már csak hipotézis innentől kezdve. Tehát minden erre a folyamatra vezethető vissza, és a nagy kérdés, ami a megvilágosodásnak végül is az eszenciális lényege, hogy mindenkinek meg kell találnia azt, hogy amikor meztelenre vetkőzik, nem fizikai értelemben, akkor mi marad. Amikor mindentől visszavontad magad, nem csak a világunk használatától, amire ugye az előző kiváló előadó barátunk felhívta a figyelmet, hogy 2 hétre álljatok le mindennel, hanem mindennel álljatok le. Leálltok az elme használatról, az érzések használatáról, nem azért, hogy érzéketlenek legyetek, csak hogy megnézzétek, hogy mi marad. Mert akkor tudnánk visszamenni oda, hogy ott belül, mondtam azt is, hogy leteszed az agyad használatát, de az már ugye az elme működéssel bekövetkezik, majd mindjárt látjuk. Tehát tényleg mi van akkor, amikor bemész a nagy semmibe, és ott van-e valami, ami továbbra is marad, és észlel ezt a semmit, és hát tudjuk, hogy elviekben van, mert ott van az öntudatosságunknak a székhelye, erről szól minden, és mindenki ezt próbálta nekünk átadni már évezredek óta, innen indulj ki, előbb ezt találd meg, és utána mindennel mehetsz tovább, mert akkor valóban ismerni fogod az ismerőt, érteni fogod azt, aki ért, észlelni fogod az észlelőt, és minden mást. Tehát megvan az abszolút, szó szerint értelemben vett, végső, moccíthatatlan igazság, és egyben referencia, vagy iránymutató rendszered. Addig nincs. És meg ráadásul mindenféle tudatállapotból össze-vissza is veszted. Mert hát kérdem én, álomban magyarok vagytok-e? 2 dolog kéne hozzá. Tudatos legyél álomba, és ez a fogalom ott is megjelenjen. Tehát akkor már maga az ember álom és éberlét tudat közben harcolhatna magával, mert lehet, hogy álmában meg egy muzulmán sapkába találja magát. Kint meg ugye azt mondja, hogy az nem hozzám tartozik. Na de most ebben nem megyek bele. Hogy lássátok, hogy a tudomány miért ért el oda, hogy ezt megértsük, amit ugye Max Planck is mondott, elhoztam nektek a mai kor megértését. Nem a kvantumfizika, ez ma, ebben a pillanatban, ahogy ma az anyagi világot gondoljuk, és azon belül egy darab elemi építőkőnek a struktúrát, tehát egy darab elemi részecske struktúráját ma hogyan gondolja az elméleti fizika, ez még nem elmélet, modell, hiszen nem tudtuk még igazolni, hogy igazunk van-e. De azt sejtjük a matematika jóvoltából, hogy minden egyes eddig részecskének gondolt valami egy ilyen nagyon érdekes, ráadásul többdimenziós tér struktúrával rendelkezik, össze-vissza fel van csavarodva a tér, és mi ezt gondoljuk, és ez minden pontban ilyen, és ezt gondoljuk, ahogy ezek a bizonyos, a valóságot mozgató energiák ezeken a térfodrokon áthaladnak, ezek a tovább már rezgésekként a felszínen mutatkozó hullámzások tűnnek úgy, hogy ott van egy részecske, és annak vannak tulajdonságai, de azok a tulajdonságai ennek a nagyon összetett tér struktúrának köszönhető, és ez minden részecske belsejében van. Ez azt jelenti, hogy minden részecske erről tudatos, mert csak ekkor tud az lenni, ami, tehát ez neki a saját belső tudatossága. Mert hát gondoljátok el, a részecskének, ha ez a belső valósága, akkor ezzel létezik együtt, mint ahogy ti együtt léteztek a gondolataitokkal, és hogyha te azt mondod, hogy én ez és ez vagyok a gondolataid állapotában, ő pedig ezt mondja, hogyha tudnál elektronként gondolkodni. Egyébként tudtok, mert máskülönben nem tudnátok egybe tartani ezt a jó kis fizikai testet, amiben rengeteg sok elektron van, többek között. Tehát ez a világunknak a belső szubjektív tere, és ugyanaz a tudomány, ami ezt most felfedezte, és ugye én ezen dolgoztam, az most azt is felfedezte, hogy ez már az anyagi világ szemszögéből nem energia, hanem már inkább csak egy gondolat vagy információ. Információként létezik, és ezért majd az észleléséhez is teljesen új berendezések kellenek, amelyek már nem a mostani úgymond energiákat észlelő elveken működik. A jó hírem az, hogy ilyenek már vannak, akár használhatók is. És ez azért is igaz, mert már mindenkinek van egy ilyen, itt van így ez a rendszer.
Ez már ugyanezeket az elveket használja, és az elmétek működésében ugyanúgy bele vannak kódolva azok a természeti törvények, amit tehát az elektron saját belső természeti törvényét is meghatározzák, amit tehát a jelen tudományunk ugyancsak információ jellegűnek és elme természetűnek kezd föltételezni, mégpedig azon egyszerű oknál fogva, mert a fizika, hogy az előző hármasságot, hogy benne van mindig a megfigyelő, és alapvetően megfigyelő nélkül, tudatos jelenlét nélkül a valóságról beszélni nem tudunk, tehát ezt az eddig elkerült tézist most meg kell válaszoljunk. Erre kidolgozták azokat az elméleti eljárásokat, matematikai eljárásokat, amellyel ugyanazt az egyenletet, ami mondjuk egy részecske mozgását írja le, ezzel az új matematikával, egy transformációval, információ és logikai műveletekké tudjuk alakítani, ami valószínűleg az elménkben is megy, hiszen az elme az már csak észleletekkel dolgozik, ami a külvilág szemszögéből csak információ, és ezek átalakításával, amit logika végez mindig. Ezt már tudjuk egy jó ideje. És hogy ebben is vannak összetettebb és egyszerűbb logikák, és ezt kezd bevilágítani a természet értelmének a működésébe. És ez például kezdi megmagyarázni, hogy én az értelmemmel miért foghatom fel a valóság értelmét. Azért, mert végeredményben csak egy értelem van, ami két helyen tükröződik, alapvetően ugyanabban a folyamatban. Tehát az, ami most elvezetett bennünket az anyagi világ végső építőkömeinek és természet törvényeinek a működésébe, egyúttal ablakot nyitott arra a valóságra, amely tőledig a tudomány elzárkózott, és ez pedig, hogy a valóság csak információ jellegű, és ennek az információnak, mint észlelési lehetőségnek, ami tehát minden esetben tudatosságot feltételez, az alakulását egy logika, tehát ezen belül egy értelem működteti, aminek beszélhetünk egyetemes oldaláról, tehát egyetemes értelem, és ennek alverzióiról, tehát az értelem különböző fokozatairól, és ilyen értelemben tehát beszéltünk arról, hogy egy részecskének igenis van értelme, mert hát egy elektron akkor hogy ismerné fel a másik elektront, ami természetesen mi a kölcsönhatásban veszünk észre, hogy a két elektron ugye taszította egymást, de ezt csak akkor tudja, hogyha betartja azt a törvényt, ami miatt ezt kell tennie. Tehát tud róla, ami a kölcsönhatásban tükröződik. És ugye, amit most a fizikusok, tehát a téridőnek, tehát a valóság utolsó alkotó elemeinek a struktúrájára vezet vissza, a térre és az időre, amely valójában ugyanúgy megfoghatatlan, szó szerint mai napig a tudományban Einstein valamelyest sikerült, hogy bevilágítson ebben megmagyarázhatatlan, hiszen mai napig nem tudjuk. Tehát a fizikában nem tudjuk, mi az, hogy idő. Benne élünk, mindannyian érzékeljük a jelenlétét, de fogalmunk sincs, hogy mi az. Azt is érzékeli mindenki, hogy például a tudatos folyamattal nagyon szoros kapcsolatban áll, hiszen mindannyian megtapasztaltuk a szubjektív időt, tehát hogy ott is ugyanúgy érvényes egyfajta relativitás, hogy néha egy pillanat évezrednek tűnik, máskor meg elillan. Ez ugyanarra a folyamatra vezethető vissza, hogy mégis ki észleli, mitől történik ez az egész. És hát ilyen értelemben nem véletlen, hogy az ősi hagyományok, tehát mindig szakrális időről és szakrális térről beszélnek, mert valójában a tér és az idő az a végső utolsó szubsztenciája a világegyetemnek, ahol ezek a folyamatok elsőnek megnyilvánulnak, hiszen a logika, például az értelem, az definiálja az időbeliséget, és hát, hogy azok a létező dolgok meg tudjanak nyilvánulni, az mindig teret követel. És ezért tehát minden létező teret és időt hoz magának létre. És ezt az ősi védák is tartalmazzák, a teremtés első lépéseiben, azon túl, hogy előbb megjelent egy tudat, tehát, hogy vagyok, mert különben hogyan válhatna létezővé bármi, hogyha nem tud arról, hogy létezik. Tehát ilyen értelemben is beszéltünk tudatosságról, ami a tudomány szemszögéből, hogy információja van önmagáról, létezik. Ekkor már ugye két állapot van, mert az, aki tapasztal és amit tapasztal, igaz, hogy még ekkor ez a kettő együtt van. Ezért van ugye eszenciálisan még ezen a szinten egység, amiről itt az előző előadó, kiváló előadók beszéltek. És ugye a tudomány is most ezt kezdi, ezeket az ajtókat döngetni, hogy amikor lemegyünk idő, ezt az utolsó két elemet kell használjuk a leíráshoz, teret és időt, óhatatlanul belépünk tehát a tudat kérdéskörébe. Eszenciálisan, mert ezek teljesen szubjektív tényezők.
Hiszen a tér igazából akkor is létezik, amikor én becsuktam a szemem, és a fizikai teret lehet nem érzékelem, de belül egy belső teret mindenki elkezd érzékelni, ahol a gondolatait tapasztalja, érzések, egyebek, és vagy akár egész látványvilágokat álom alatt. Tehát ezt azért vázoltam fel nektek, mert ez volt az az útvonal, amin keresztül a tudomány tehát belépett abba a világba, ahol szembesültünk most már kérlelhetetlenül azzal a ténnyel, hogy az, amit anyagnak hittünk, az abszolút nem az, és hogy alapvetően a valóság tényleg egy információ jellegű, ezt most a tudomány jelenlegi álláspontjából jelentem ki, információ jellegű létező, amely ilyen értelemben tehát ugyanolyan gondolati sajátossággal rendelkezik, mint a saját belső gondolataink, amelyek a valóságról szerzett információink. Na most ennek fényében, hogy lássátok, hogy hogyan öröklődik át azért a tudományba a mechanisztikus nézet, tehát azok, akik ezzel a elmélettel most foglalatoskodnak, beleértve magam is, hogy azért megértsék a kollégák, hogy ez egy új elképzelés. Tehát például az emberi agyat, ahol ez az egész folyamat fizikailag zajlik, most ilyen új névvel látták el, hogy valójában itt nem is fizikai folyamatok zajlanak, amik persze zajlanak, mert a neuronjaim tényleg ott ilyen és ilyen aktivitásokat végeznek, miközben erre és arra gondolok, miközben ezt és ezt látom, de valójában ennél mélyebb dolgok zajlanak, ugye azok a bizonyos információ áramlások, ami már nem feltétlenül köthetők ilyen anyagi hordozókhoz, és hát kapcsolódhatnak ahhoz is, de önmagukban is létezhetnek. És ezért tehát elnevezték az agyat, most ez az új nézőpont, hogy lássátok, hogy kvantált elméletgépezet, ami azt jelenti, hogy információ, kvantumok észlelésére és mozgatására képes ezek a gondolataitok, és hogy ez egy nagyon új és érdekes átalakulási folyamatot követ, amit topológiának hívunk a fizikában és a matematikában, amit itt láttok alul. Tehát, hogy ilyen nagyon érdekes objektumok születhetnek ebben a matematikában, ahol egy egyébként kétdimenziós felület hirtelen egyoldalúvá tehető, tehát ilyen a Möbius szalag például, ahol egyébként kint és bent áttehető csak oda, hogy bent és kint van egyszerre. És ugye a valóság az nem ilyen, hogy egyszerre van kint és bent. Mindenki éli, és tudós is éli, de mégse innen kezdte, hogy akkor így kéne leírni. 400 évnek kellett eltelni, hogy becsempészük ezt a tudományba, mert magát a Möbius szalagot most már körülbelül 400 éve felfedezték a matematikában. Ennek látjátok a háromdimenziós vetületét, ez az úgynevezett Klein palack ugye a felfedezőjéről. És ma a legújabb idegi agykutatási kísérletek, amikkel ugye a MRI és az fMRI, tehát ami aktivitás közben tudja teljes mértékig az agy letapogatását végezni, már az 5 érzékszerv szemszögéből igazolták, hogy az 5 érzékszervi inger által okozott neuronális aktivitás a kéregbe, tehát, hogy bejut az agyba, feljut a kéregbe, én tudatosan észlelem, majd erre bekövetkezik egy idegi cselekmény, tehát például egy fizikai aktivitás bekövetkezik, ezt az alakzatot hozza létre az agyban. Puff neki. Tehát kérdés, hogy akkor, amit elméletileg már ismerünk, mert ez az elmélet korábban megszületett, akkor igazolt? Igen. Tudnak róla? Nem. Agykutatók kezdenek róla sejteni, csak nem mernek kiállni vele, mert most jön a nagy fordulat. A fizikában mindig, amikor valami átalakulási folyamatot találunk, ehhez rendelünk egy új fogalmat, és egy fogalmat, amit mindig is használtunk eddig is, ezt úgy hívják, hogy energia. Ugye ahhoz a mozgáshoz kell neki. Itt ugye információ átalakulásról van szó, ehhez is rendeltek egy új energiát, mert hát ez az energia nem olyan energia, amit eddig a fizika kutatott, viszont létezik, mert felfedezték az idegi aktivitásokon keresztül, hogy valóban ezt az elméletet követi, és azt, amit ott fent láttok, ami a fizikai agy és a belső elme kapcsolatot mutatja, és ez egy exakt képlet, csak nem írtam bele a matematikai szimbólumokat, csak hogy megértsétek, hogy mi, és ebben ott van az a úgynevezett kvantálási állandó, ami egyértelműen igazolja, hogy az agy és az elme kapcsolata kvantumfizikai törvényeket követ. Tehát magyarul ilyen kérdés nem létezik, hogy a tudati aktivitás ilyen dimenziókba behatol-e, hanem behatol, mert hát az agy ezeket használja, tehát hogyan képzeltük azt, hogy ezt nem használja, akár még tudati aktivitásban, mikor abból épül fel? Alapvetően nem neuronokból épültök fel, hanem ezekből az elmi részecskékből, kvarkokból, ahogy ma hívják. Ugyanaz a
összetétel van itt a fejetekben, ami valószínűleg az ősrobbanás pillanatában is elsőnek megjelent. Tehát kapcsolatban vagyunk a indulási pillanattal, természetes. Ott van bennünk az a induló impulzus, ott bizony. Mert hát nincs most sem jelen más, csak az. És olyan azok a törvények, amik már akkor is ugyanúgy jelen voltak, hiszen ha azok nem lettek volna ott, az univerzum evolúciója nem következhetett volna be. És már így is tetten lehet élni a tudat jelenlétét, sőt, csak a tudat van jelen. Ez egy külön 3 órás előadás, ebben nem megyek most bele. Jó? És ezt az energiát most még csak ilyen képekben tudjuk nektek megmutatni. Ez úgy néz ki, hogy mindenhol jelen van, az anyagi tárgyak körül sűrűsödik, és jelen pillanatban érdekes kölcsönhatások is megfigyelhetők, gyengén elektromágnesesen hat kölcsön, erősen gravitációsan, ezért egyre jobban, ez mind elméleti számításokból jönnek, egyre jobban afelé hajlunk, akik ezzel foglalkozunk, hogy ahhoz az anyaghoz kell hasonlítani, amit a csillagászok felfedeztek egy pár éve, évtized, és ugye tavaly előtt megkapták érte a fizikai Nobel-díjat, 3-an, ez pedig az univerzumban felfedezett sötét anyag. És amiről kiderült, hogy a sötét energiával együtt 96%-ban kitölte az egész univerzumot. Tehát magyarul ő van többen, ők vannak többen, és a látható anyag, amit most itt láttok, az a maradék 4%. És ez az energia úgy néz ki, hogy azzal az anyaggal azonos, és ez egy új létezőnek a felfedezése, amely a megszokott, ezt az anyagot közvetítő érzékelések közvetlenül nem érzékelhető, de a jelenléte tetten érhető, például a tudat és az elme működésében. Úgy néz ki, hogy ez vezérli magát, ugye az elme aktivitást, és az agy működését, vagyis ezt most itt ugye nagyon halkan kimondom, már én kimondhatom hangosan, mert nekem már nincsenek semmilyen akadémiai posztjaim, ahonnan kirúghatnál, hogy felfedeztük a univerzumban a lélek jelenlétét. Van egy szervező anyag, ami nem anyag, egy energia, ami más, mint amit eddig láttunk, és ha ez nincs, semmi nincs. És ennek önálló törvényszerűségei vannak, melyek tükröződnek az anyagot vezérlő törvényszerűségekben. Az anyag nem tud mást követni, csak azt. Ennek a törvényszerűségei ott voltak az univerzum keletkezése előtt, közben és utána. Mi, ha nem az Istenről beszélek? És mindenkinek kapcsolata van vele, mert mindenki eszenciálisan az. És akkor visszatértünk az ősi hagyományunkhoz? Vissza hát. Csak mi segített benne? Hát a tudomány. És ez azért fontos, mert a tudomány azért követ valamit, a következetességet. Tehát itt is az eddig ismereténket próbáltuk egy következetes okfejtésben megérteni, amit ugye kollégámtól, Véglacitól is hallottatok, még akkor is, hogyha az ő okfejtésében is, és amiket analizált, természetesen lehetnek hibák, ezt mindannyian tudjuk. Tehát még nyilván ebben is vannak részletek, amik kiderülnek majd, hogy nem pont tényleg úgy csinálja a teremtés, de legalább úgy néz ki, hogy a jó irányba nézünk, és ami nagyon fontos, ami üzenetként át kell, hogy menjen most nektek, mert most ugye a globalizációval sokan megrémülnek, ugye, és a tudományra és a technológiára fogják, hogy ahova jutottunk, az azért van, mert a tudomány és a technológia okozta ezt a úgymond életminőségbeli változást. Erre én azt mondom, hogy nem, és a tudomány alapvetően önmagában nem lehet hibás semmiért, mert a tudomány az az élet természete, és pedig azért, mert ha ezt most megértettétek, hogy a világegyetemet egy rendező elv irányítja, ami egyben egy tudat és egy értelem, ami nagyon is jól tudja, hogy mikor mit csinál, vagyis következetes, és a tudománynak általánosan csak egy definíciója van a tudományos megismerésnek, hogy amit a valóságról föltárok, megismerek, és esetleg utána azt a gyakorlatba beviszem, azt következetesen tettem. És ebben Bogár Laci rávilágított, hogy többek között, ahol hibázott a technika, a gyakorlatba átültetés, hogy ott esetleg nem vizsgálták meg azt, hogy amit felfedeztünk, a miért, ugye nem volt jelen, hogy az tényleg hogyan ágyazódik be a valós teremtésünkbe, és nem okozunk egy torzulást azzal, hogy valami olyat hozok létre, ami per pillanat nem oda illik. Tehát egy kis torzulása egyenletbe. De ettől függetlenül ez nem a tudománynak és a tudásnak róható fel, annyiban igen, hogy a tudomány eddig ugye nem volt nagykorú, mert ugye azért előadásom elejére, ha visszautalok, a tudomány most kezd ugye nagycsoportos óvodásból fölkerülni az általános, közép és majd az egyetemre,
Mert eddig igazából nem tudományunk volt, csak tudományszerűségünk, hiszen pont a tudományt működtető legfontosabb összetevőről, tehát ki a tudomány művelője. Ezt megismétlem. Tehát a legfontosabb összetevő hiányzott az egyenletből. Ki a tudomány művelője? Ki a fizikus, és az az elmeműködés a fizikusban, és az az érzés és tudatműködés, és önvaló, ami az univerzumba beágyazva valamit az univerzumról észlel, fölfog, megért, majd azt átforgatja valamilyen módon esetleg használatra. Na most úgy néz ki tehát, hogy most lépett be a tudomány ebbe a nagykorúságba, és a jövő tudománya egyik fő csapásvonala ez. Mert ez most ebben a pillanatban zajlik. És a tudósok, és a tudomány művelői tehát, akik egyre jobban szembesülnek ezzel, és ehhez meg kell alkotni az új leírási módozatokat, ezt például én már magam is most csinálom, ehhez olyan új matematika alkotható, már kész van, amelyben amikor leírom a matematikai egyenletet, egyben azt is tudom, hogy mit csinálok. Általában ez nem szokott együtt lenni. Ezért nem szeretik az emberek a matematikát. Mert leírom, de fogalmam sincs, hogy mit írtam le. Most itt, ha nem tudtam volna, hogy mit írtam le, akkor majd meg tudjuk neki ezt tanítani, mert átfordítja a belső folyamataira, tehát, hogy mi is történt benned, miközben ezt leírtad. És ez most a tudósra is igaz. Tehát miközben leír valamit, arra lesz kényszerítve, hogy önmagán belül, önmagát megfigyelve észlelje, hogy mi történik benne. Önmagán belül, mert arról szól, amit leír. Értitek? Tehát nem egy rajta kívüli, valamire azt megjelölő szimbólumokat írogat le, mert a szimbólum egyszerűen azt is jelzi, hogy benned mi történik ebben a pillanatban, és azért érted most azt, mert az történik benned, és oda-vissza, és akkor ekközben arra döbben rá, hogy már nem is a képletet írja, hanem önmagában mélyedbe elkezdi megfigyelni, hogy az egész folyamat hogyan is zajlik, majd egyszer csak ott találja magát a teremtője elő. Szó szerint. Mert minden tudósnak ez adta az ihletet, mert ezen a folyamaton mindenki átesik, akkor jön az ihlet. Mikor már is hagyja a képletet, és elkezd rádöbbenni, hogy mit is művelek. És akkor hirtelen felvillanyozódik a szikra, és értem. De az eddig is ott volt, barátom. Na most viszont a tudomány eljutott oda, hogy az egész folyamatában így kell majd dolgozni. Értitek? Értitek? Nagyon jó. És ez zajlik most, érthető? És ez most szelektálni fogja a tudósokat is. Mert ha nem érted, ha megérted, gyere, csináld. És erről beszélt drága jó Józsi bátyám, meg az előttem, meg a többiek is, hogy mindenki tudós, úgy születtünk. Tehát ez nem ilyen kiválasztódás, hogy jó ment a matematika, gyere el matematikusnak. Azt utána kiderül, hogy melyik olyan jó műveled, azt utána jó, gyere azért, ma elvégezted a doktorit, habilitáljál, azt tanítsál. Mert egyébként más nem tudsz csinálni, mert hát, hogy annyira elrévültél ebbe az absztrakt világba, hogy már kapálni nem tudsz, tehát oda nem küldhetünk. De azért, még mindig jobban csinálod, mint a többiek, gyere. Na, gyere, csináld. Csak ugye úgy fogja csinálni, hogy akiket tanít, az meg nem fogják érteni, hogy mit csinál, mert ő se érti, hogy mit csinál. Tisztelt a kivételeknek. Na szóval a lényeg, hogy itt tart a tudomány, hogy ezt az energiát felfedeztük, és én ezt kimerem most itt jelenteni, tehát ez föl van fedezve. Az más kérdés, hogy most születnek olyan berendezések, amelyek megkérdőjelezhetetlenül igazolni fogják ezt, és ezt az energiát akár láthatóvá is tehetik, és szó szerint láthatóvá tehető majd az emberi lélek, de nem csak az emberi, az egész univerzum lelki folyamata, és akkor már nem lehet majd ilyenektől elbújni, hogy hűha, miközben ott beszélgettem, lélekcsere is történt, meg egyebek, mert láthatóvá lehet ezt tenni akár. És ugye hát egy kép erről a sötét anyagról, ahogy felfedezték, és ugye ez volt a kép, amit kértek tőlem Jancsék, hogy akkor ez legyen az előadás mottója is, hogy ott látjátok az ideghálózat szerveződést, ugye ami mikronokban, ez pedig az univerzum szerveződése nagy léptékekben, amit konkrét, exakt megfigyelések nagy szuperszámítógépes feldolgozásával született. Tehát, hogy elég távolra tudnánk repülni a világegyetemen belül bizonyos helyeket tekintve, akkor például a saját úgynevezett szűz csillaghalmazunkra így tudnánk ránézni, és akkor az, ami számunkra egy csillag vagy galaxis, az hirtelen egy ilyen hálózatos
elrendezést kezd mutatni, és ennek a hálónak a kialakulásáért ugyanaz a sötét anyag felel. És a benne áramló esetleges univerzális idegi impulzusokért is az felel. És akkor most Molnár V. Józsi bátyám induló szavait a modern tudománnyal elmondom nektek, hogy miért köszöntötte ő és az édesapjával, meg az elődeink a napot úgy, ahogy köszöntötték. Mert a nap felelős mindazért, amik most vagyunk. A nap kohóéban született az összes alkotóelem, amivel most ez a test felépül. Minden. Ez egy hosszantartó évmilliárdos evolúció a napok evolúciójában. Tehát az azt jelenti, hogy mindannyian napok is vagytok. Mert ha nem lettek volna, tehát ezt már megéltétek például, a nap létezés formáját. Mert az az anyag alkotja most a testünket, ami a napokban született, hosszú évmilliárdok evolúciójában. Ezt a csillagászat már felfedezte, igazolták, ez már nem kérdéses. És hogyha most azzal a leírással, amit elmondtam nektek, amiben például a nap belső folyamatait, a nap belső folyamatai a nap számára szerintetek milyenek? Így van. Nagyon jó. Látjátok az új generációt? Hát neki az a tudati folyamata, ő nem azt mondja, hogy jaj, fúzionáltatom már a hidrogént, hogy legyen egy kis héliumom. Mert ezt ugye Béte felfedezte, de nyilván a nap nem így, hogy na gyere már hélium, szülessél, azt most fúzionál, legyen belőle a másik elem, hanem egyszerűen neki belső folyamatai vannak a saját törvényszerűségei, több rétegben ráadásul, mert most már azt is tudjuk, hogy több ilyen fúziós réteg zajlik a folyamatban, mint az agyukban is több réteg van, ahol különböző neuronok különböző aktivitásokat végeznek, és ha véletlenül valaki venné a fáradtságot, én vettem, és ezeket a folyamatokat ilyen modellel átalakítja úgynevezett ugyanolyan egyenletekké, amit úgy hívunk, hogy neuronháló modell, akkor kiderül, hogy a napnak van idegrendszere, van elméje, tudata, lelke, és szerintetek mit sugároz ki magából? Többek között, mert neki van ilyen is, mert ő is érez, nem csak ti. És az, amit te fénynek hiszel, hiszen indulásnál azzal kezdtem, hogy mi azt mondjuk, hogy fény, de belül egy sötétség van, és ott valami létrejön, ami kapcsolatba kerül azzal, ami a forrás annak, ahol én fényt látok. Jelen esetben ez a napra is igaz. Előbb kapcsolódunk mi össze lelkiekben, és a többi már csak a tapasztalás folyamata. És akkor még egy 5 éves gyerek tiszta ártatlanságával élő, mikor fölkel a nap, rádöbbenhet arra, hogy Úristen, a lelkemet megérintette. És még lehet nem is látja a fizikai fényt. Már tudja, ágyba fekszik, érzi, hogy kell a nap. Hát az én nagyanyám miért mondhatta ezt, hogy a tyúkokkal fekszünk, meg a tyúkokkal kelünk? Meg azt, hogy a napot az ember érzékel. Aki egy kicsit fölveszi például a természet ritmusát, hogy tényleg a kelő nappal kell, és a lenyugvó nappal fekszik végig, garantálom nektek, nem kell elmenni semmilyen sámánhoz, meg mit tudom én kihez, hogy megéljétek, hogyha nem mennél ki aznap, mint ahogy Jós bátyám tette az édesapjával, hogy én teszem most, olykor a fiammal, hogy kimegy és tényleg szembenéz azzal a lélekkel, akkor az ágyba fekvés érzed, hogy kell a nap. Érzed? És indítja be a folyamataidat, amit ugyancsak felfedezett a tudomány, mert kiderült, hogy bent a talamusz ekkor másképp kezd el működni, és kihoz álomtudatból. És miért azonosították az ősiek, a védikus látók is az önvalóval a napot? Ugye ébredést hoz, ébredést. És ez itt sugároz, gyerekek, minden nap. És ez itt fog még évmilliárdokig, körülbelül 5 milliárd év van még neki hátra. Tehát, hogyha most még nem tudnánk magyar nemzetként felébredni, van esély. Mert a nap minden nap sugározza nektek ezeket a jeleket. Kérdés, hogy veszitek-e? Mi kell ehhez? Hogy azokat a mélységeket viszont megéljétek, hogy tudatos legyél a saját lelkedről, mert a tudomány is bemutatta, hogy ott van, és ezek a mélyebb rétegekben vannak. Hagyd hátra a felszínibbnek tűnő rétegeket, az elmeműködést, az érzéseket, az érzelemvilágát, és éld meg önmagadat az önvaló valóságában, és onnantól kezdve minden más megadatik. Lépj be a mennyek országába, minden más megadatik. Így van, Józsi bátyám.
Nem azt mondta ő is, hogy menjél el, előbb tedd magadévá ezt. Menjél el, most meg tedd magadévá azt. Legyél lelkigyógyász, utána legyél reiki-mester, utána meg mit tudom én, nem azt mondta, lépj belőbb a hazába, ott minden megadatik azonnal, azt mindent használsz, amikor kell. Hát nem ez van velünk is, minden veletek van, lépj be a saját igazi valóságodba, a vagyságodba. Még az egyébként össze-vissza torzított állítólagos szentírás is ugye azzal kezdődik, mikor megkérdez ugye Mózes, hogy minek nevezzelek, hogy Jahe-vehe, vagyok, aki vagyok. És a vagyok. Az öntudatára ébredt tudatosság, ami nem tud lenni, csak van. Tehát nekem még nincsenek jelzőim, nekem még nincsenek érzéseim, de minden is vagyok egyben. Mert minden vagyok. Az érzés is vagyok. A gondolat is vagyok. A jelenlétem is vagyok. Tehát eszenciálisan mi vagyok? A vagyok. És ez a lélek. És még ezt is hozzátotta, mert most azért nyúlok ide-vissza, mert beszélhetnék a védákról, de keresztény hagyományhoz nyúljunk vissza. Jézus is azt mondta, hogy boldogok a lélek, az egyszerű lelkek. Ugye ezt Kárli Gáspár bácsi egy kicsit ott elfordította. Boldogok az egyszerű lelkek, akik a lélek egyszerű állapotában vannak. Tehát csak a lélek állapotában vannak, önék a mennyek országa. Mert akkor otthon vannak, kint is vannak, bent is vannak, mindenhol vannak. És a nap él, és a nap lélekkel van, és a nap megszólít, a nappal beszélgetni lehet. És akkor kinn a bátyám a izén állva tudott beszélni a nappal, hogy ne tudott volna, de nyilván nem azért, mert bepityókázom. Meg mit tudom én, elnyalt egy LSD-s bélyeget. Így is lehet, csak az nem az. Hanem azért, mert ezek az élő valóság állapotok mindenkiben ott van, és ez nem kell menni sehova. Ez ott van, ahol éppen vagy. Ezért mondja minden tanító, hol fog bekövetkezni a felébredés? Na hol? Nem a következő tanfolyamon, ezt biztos ajánlom nektek. Hát ahol vagy. Ahol éppen vagy. Vagyis most, ahol éppen. Hol fog a nemzet újjászületni? Na. Betöltöttük a konferencia célját? Köszönöm. Na, gyorsan néhány ezzel járó eseményláncolat, hogy lássátok, hogy ez elméletileg kész, tudományosan bizonyított, helytálló, és már 30 éve meg van jósolva, és az is, hogy ez most fog bekövetkezni. A kvantum törvényeit használó számítógépeket az IBM-nél dolgozó fizikus Moore, ugye a 60-as, 70-es években, amikor a integrált áramköri elemeknek a sűrűségét vizsgálta, hogy azt hiszem 6 hónaponként, vagy 8 hónaponként, már nem emlékszem, a fejlődéssel hogyan tudunk egyre több és több ilyen integrált elemet egy chipre fölvinni. Ezt megvizsgálta, és azt számolta ki, hogyha ez így halad, ugye látjuk, hogy például most 2008-ban 1 milliárd félvezető elem van egy chipbe beletéve. És ugye ez most már 2010-ben, vagy ezekben az új számítógépekben, mint ebben is, ez 5 milliárd. És ez oda jut 2010 után, hogy a félvezető elem egy darab atom. Tehát egy darab atom végzi a számítást. Egy darab atom. Egy darab atom hordozza az információt, és ha már ketten vannak, akkor már tudnak számolni is akár. Ez lesz a kvantum számítógép. Ez mit jelent? Hogy ez a számítógép, és egyébként még legalább mondjuk 200 ilyen számítógép, és ezek akár mondjuk hálózatba kapcsolva, ebbe a szemüvegbe beletehető. Nem árulom el, hogy nekem most ilyen szemüvegem van már egyébként, és ezzel miket láthatok, de tehát nem azért van szemüvegem, mert rosszul látok, hanem van egy pár barátommal, mi ezt megcsináltuk, és ez a szemüveg az első izé. Honnan tudod? A törvényszerűségnél ez lesz? És ugye ennek a számításait csak mutatom nektek, és az emberi agyra mindjárt mondok erre egy adatot. Tehát ez akár 2 éven belül elérhető, már most 8
úgynevezett ilyen qbites, tehát quantum bit információt hordozó alap kvantum számítógép működik, ez még csak az alap számításokat tudja elvégezni, összead, szoroz, és a többi, még ez nem olyan jó, de már meg tudja csinálni. Ha ezt elérnek oda, hogy 1000 ilyen qbitet tudnak egy ilyen processzorba betenni, ugye itt az információ hordozást a 2-es számrendszer miatt, ugye a 2-es hatványaival számoljuk, akkor ez 2 az 1000-en bitnyi információt lesz képes egyszerre mozgatni és leképezni, és jelen pillanatban látható univerzumban ennyi a protonok száma. Ez azt jelenti, hogy egy ilyen processzorral a jelen pillanatban a látható világegyetemnek az úgynevezett kvantum hullámfüggvényét le tudjuk képezni, és a valós idejű fejlődését követni tudjuk. Vagyis, hogy mit történik az univerzumban ebben a pillanatban, itt is és mindenhol. Ez még nem jelenti, hogy bele tudunk avatkozni, csak rá tudunk csatlakozni a kozmikus internetre. Most mondok egy nagyon jó adatot, hogy lássátok, hogy ehhez nem kell megvárni, hogy ez bekövetkezzen. Az emberi agyban, egy élő emberi agyban, ha egészséges oktatásban ment végig az agy és a belső elme fejlesztése, tehát minden lehetséges élményt, tapasztalatot, ami az emberi tudat, elme és agy berendezés fölfogni képes, megadunk a gyermekeink nevelésében, Molnár Józsi bátyám, majd utána ugye a életiskola bemutatója ezt föltárt előttünk, hogy ezt nem kell messzire menni, csak végigmenni az életiskoláján. Akkor egy egészséges agyban, amikor minden lehetséges neuronális kapcsolat kiépült, ami egyébként már genetikailag is bekövetkezik, de az agynál tudnotok kell, ez már az agykutatásban nem elmélet és hipotézis, hanem tézis, hogy egy agyi idegrendszeri kapcsolat csak akkor húzalozódik be, ha a megfelelő tapasztalaton átestek, amely ugye azt fogja az idegrendszer szintjén kódolni. Ha ez nem következett be, potenciálisan a lehetőség ott van, tehát hogy egy ilyen tapasztalatot nektek megadjon, de nem húzalozza be magát, nem használjátok. Olyan, mint az izom. Használod, szép Schwarzenegger leszel, ha nem, összeesel. És az izmaid összehúzódnak. Tehát ez is egyfajta izomszövet, csak nem ilyen. És használni kell. És ilyen egyébként van a szívünkben is, mert hát ugye az agy később fejlődik ki, mint központi idegrendszer, ami mindent vezérel, mint a szívvel fejlődik ki minden, és a szívünkben egy 100 000 neuront számláló önálló kis idegrendszer van, ami majdnem le tudja képezni ugyanazt a hullámfüggvényt, amit az előbb mutattam nektek. Ide. És ez már majd csak utána átveszi azokat az infókat. És persze további dolgokat tud vele csinálni, majd visszaküldi, és megy a kommunikáció. Ezt ugye most kezdjük ugyancsak megérteni, mert azt is felfedeztük, hogy ez az energiaáramlás igenis szoros kapcsolatban van például ezzel a működéssel. Na de visszakanyarodva, tehát hogyha létrejönnek ezek az egészséges és potenciálisan képülhető ideg-szál kapcsolatok, akkor ennyi információ az agyba lazán leképződhet. Amit az előbb mutattam, ami itt van. Nagyjából ennyi egy élő, biológiailag nem nagyon megsérült agyban a lehetséges neuronális kapcsolatok száma. Na most van egy még jobb hírem. Hogy azóta felfedeztük, hogy az idegsejteken belül van egy még alapvetőbb hálózat, ezt szubcelluláris hálózatnak hívják nagyon csúnya nyelven, ami meg valóban kvantum számítógép elven működik, mert az emberi agy az a határon működik, ez meg azon működik, és kiderült, felfedezték, ezt még nem merik kimondani az agykutatók se, hogy ez még nagyobb mennyiségű információt mozgat, amiről meg aztán halmány gőzünk sincs, hogy ez a rendszer mire fel kell, hogy ezt használja. Mit csinálunk ott? Tehát kezdi feltárni azokat a mélységeket, ami potenciálisan élő valóságként itt van mindannyiunk előtt. Amit feltehetőleg elején tudtak, de ugye most már ezt vagy elhisszük, vagy nem, mert nem ott élünk.
De mivel látjuk, hogy az életben ezek a lehetőségek az élő valóságban ott vannak, és most a tudomány a saját következetes maga módszertanával felfedezi, hiszen mást nem fedezhet fel, csak azt, hogy mi a természet és annak működése, beleértve engemet, és most ez a kör zárult le. Tehát ezek a lehetőségek vannak előttünk, és ilyen értelemben, tehát visszakanyarodva nem kell, hogy megvárjuk, hogy egy ilyen berendezés árulja el nekünk, Bogár Laci helyett, hogy gyerekek, betápláljuk, hogy ezek a paraméterek vannak, így működünk, beütjük a gazdasági modellünket, azt a kvantumszámítógép meg kidobja, hogy tér vissza Istenhez. Tehát nem kell ezt megvárjuk, érthető? A műveletben, és persze elmagyaráz, hogy tudod, az Isten az, amit bennem is felfedeztél, tudod, az az energia, amit bennem is cirkuláltasz, na cirkuláltass már magadba is, az kapcsolódjunk össze akkor az a hálózattal, és hirtelen okosabb leszel, mint eddig, átlátod, hogy milyen hülyeséget csináltál, térjél abba vissza, ezt állítsd le, azt vidd át oda. Tehát ezt most is látjuk, hát hallottátok, Laci, csak nem csináljuk. Tehát, és ugye ettől várjuk, ugye a technológia igazolja vissza, hát vissza fogja igazolni, tehát könyörtelenül akkor majd ezek a gépek fogják nekünk bemutatni, hogy akkor mit csináljatok másképpen, mert ők viszont nem fognak tudni másképp működni, a természet törvényeit használják. Tehát hiszen pont rajtuk keresztül a természet működését kezdjük el használni, és csak annyit csinálhatunk, amit a természet törvénye enged. Tehát megint hova fog visszavinni? Tehát látjátok a teremtőnek a humorát? Elvitt bennünket egy ilyen, azt gondoljuk, hogy torzult állapot, és amikor rájössz, hogy mit csinálsz, egyszer csak ott találod magad, na látod, más nem tudsz csinálni, csak azt. Csak most már tudod, hogy miért kell azt csinálni, tehát ez viszont kell. És ugye Einstein idézeteit megint jól vág, amikor azt mondta, hogy a tudomány vallás vagy hit nélkül félkarú, a vallás tudomány nélkül pedig vak. És itt a tudomány alatt a következetességet értik mindig. Ugye, vakhit, az ugyanúgy nem vezet sehova, hanem a következetes, amikor tényleg tudom, hogy mit csinálok. És ugye ebben lesz most a tudomány a segítségünkre, mert a tudomány felnő a feladatához. Na, miket hozhat ez? Elárultam nektek, hogy ennek a dimenziónak a feltárása például kezünkbe adja az idő törvényszerűségeit, és ez bizony a kezünkbe adja az idő manipulálásának a lehetőségét. Na most, hölgyeim és uraim, azt kérte tőlem Géci Jancsi, ne ijesszelek meg benneteket, nem is foglak, de azt azért el kell mondjam, hogy jelen pillanatban 5 országban, legalább fél tucat laboratóriumban ilyen kísérletek már zajlanak. Laboratóriumi körülmények között fel tudják gyorsítani és le tudják lassítani az időt. Ez azt jelenti, hogy például egy növény növekedését fel tudják gyorsítani, és az a mag, ami mondjuk egyébként mondjuk 2 hét alatt csirázik ki, az 2 órán belül kicsiráztatható. Ez természetesen nagyon sok érdekes új jelenségekhez és újfajta technológiákhoz vezethet el bennünket. Ennek az ellentéte is igaz, tehát egy folyamat lelassítható. Tehát például egy betegben, amíg a gyógymódot ki akarják dolgozni, vagy a megfelelő gyógymódot, azok a folyamatok lelassíthatók, és akkor például azok a folyamatok megállnak, és nem terjednek addig tovább. Tehát azért ennek mind a 2 oldala érdekes új jelenségeket adhat a kezünkbe, és hát a kezünkbe adhat egy másik nagyon érdekes jelenséget, és ezt ugye nem akarok időjós lenni, hogy mennyi időn belül, de ezek a kísérletek most zajlanak, itt láttok is egy fizikust, aki többek között ezt most végzi, és csak azért hoztam a képet, mert látjátok azt a nagyon szép szakrális geometriai formát, ami egyébként lézernyalábok sorozata, amivel tehát a térben az időnek azt a görbületét létrehozzák, ahol az idő egy pillanatra önmagára visszazár, és egy mini úgynevezett időhurkot vagy időgépet hozunk létre, amely az előző pillanatot vissza tudja hozni, vagy pedig előre, és ezekkel akár úgynevezett időtelevíziók készíthetők majd ugyanazon az elven, amivel a kvantumszámítógép is működik, hiszen ugyanabban a valóságban nézünk be, ami azt jelenti, hogy egy ilyen szkíta kiállítás, egy ilyen berendezéssel a következő lesz, megnézitek a szkíta birodalmat. Na de hölgyeim és uraim, és akkor itt kössük a gatyát. Tehát ne lepődjetek meg, ha az nem azt fogja mutatni, amit eddig itt nekünk meséltek. Hogy a szkíták miket csináltak. Jó és rossz értelemben. Oké? Tehát erre azért föl kell készülni.
Ugyanúgy, mint a megvilágosodásra is föl kell készülni, mert megvilágosodásra ugyanezt természetesen az ember ugyanúgy láthatja a saját életére is, és a többi, és a többi. És ott ugye nem bújhat majd el, hogy hű bakker, ott tényleg elcsesztem 2 élettel ezelőtt. És azért most itten tapasztalom ezeket az élményeket, és az okozati láncot tökéletesen átlátom, mert az idő az okokozati láncnak a törvényszerűsége. Tehát Bogár Laci mit mondott? Valamiért ebbe az állapotban vagyunk, és ezért nem csak azok az elnyomó, mit tudom én, milyen hatalmak felelősek, hanem mert következetesen okokozati láncolatban olyan döntéshalmazokat hoztunk meg, akár több ezer és 10.000 évben, amióta a mi népünk és lelki családunk létezik, amelyekben voltak nagyon jó pillanatok, és amelyek most valamilyen cselekvési láncolatban meg ide vittek bennünket. Magyarul azt jelenti, hogy amikor majd visszanéztek, és ezeket az okokozati láncolatokat mondjuk egy ilyen berendezéssel meg tudjátok nézni, a megfelelő úgynevezett csatolási pontokon keresztül, ennek most a lényegében nem megyek bele, ugye ez az időfizikán belül most egy érdekes terület, akkor ott bizony feltárhatjátok, hogy mit csináltunk rosszul, ami persze azt is jelenti, hogy ezt ki lehet javítani. Na, itt jön azért, hogy ne ijedjetek meg, mert ugyanaz a technológia kijavítás lehetőségét is megadja. Na most ugye gondolom azonnal megfordult mindenkinek a fejében, hogy de Úristen, ezek olyan dolgokat nyitatnak meg számunkra, hogy mi lesz, ezt használhatják ellenünk, meg rajtunk, meg minden. Na most a előadásból megint nem csak belemenni, és már mindjárt be kell majd fejezzem, de arra is rájöttünk, nem csak én, hanem akik ezzel foglalkoznak, a többes számot csak azért használom, és magamat is beszámolva, mert ugye most nem csak én, de nagyon sokan dolgoznak ugyanezen a területen, fizikában és ezeknek a modelleknek a kiterjesztése az összes tudományterületre, biológia és a többi. Tehát azt is felfedeztük, hogy például a DNS-ünk az maga is már egy ilyen kis mini kvantum számítógép, tehát, és ugye egy nagyon összetett ilyen hálózat van a testünkben, többek között az a bizonyos, nagyon finom, még alapvetőbb hálózat, amire az előbb utaltam, hogy még alapvetőbb, mint a központi idegrendszerünk. Szóval ott is felfedeztek viszont azóta nagyon érdekes dolgokat, és pedig ez az, hogy például, amit meséltem, az a bizonyos energia, ahogy a tudatosságom növelésével abból az energiából egyre többet használok, több minőséget, ez tükröződik a DNS-em működésében. Na most, ha ezt egy berendezésen keresztül fogom ugyancsak csinálni, ez azt jelenti, hogy bizonyos előfolyamatokon át kell essen az illető egy ilyen berendezés használatán, nem egy ilyen berendezés egyszerűen tudati kapcsolatban is lesz velem, azokon a folyamatokon keresztül, amit mondtam, a kvantum folyamatok, és azon belül már az elme területeihez kapcsolódnak. Tehát a használata alól nem tudok majd kibúlni, rám is hatni fog. Tehát amit tőle kérek, tapasztalatot ad, de azt én fogom megélni elsőnek. Érthető? Tehát egy tudati folyamatban leszek részt, mert ez már a tudati folyamat működésén alapul, és ez visszahat erre a rendszerre is, és ha bizonyos genetikai folyamatok még nincsenek beaktivizálva, az azt jelenti, hogy bizonyos tudati folyamatok még nincsenek jelen, az azt jelenti, hogy egy ilyen berendezést nem tudok még használni maximálisan. Érthető? Itt ez lesz az úgynevezett belépő kulcs, mint most az interneten. Csak ezt nem úgy fogják osztogatni, hogy veszek egy domén nevet, hanem azt az a értelem adja meg, amikor a használat révén oda jutok, hogy megjöhet. Tehát önvédelem van. A jó, bárki legyen az, okos volt. És a saját működési folyamataiba bele vannak ágyazva ezek. Ha ide eljutsz, csak úgy juthatsz el, hogy te is az vagy. És ugye ezt a biológusoknak mindig mondom, lehet a DNS-t manipulálni, nem állok ellen, csak legyetek istenek. Ennyi. Pont ugyanazt az értelmi folyamatot bízzátok, ami látja, hogy mit csinálok, miért, mi lesz a következménye, előre és hátra is. Akkor változtassál a DNS-emen, már megyek. De ha nem, akkor inkább ne nyújj hozzá. És ez megint a miértje, ugyanaz, a megértés megértése. Tehát az egyik tehát az idő föltárása be fog következni, zajlik. Tehát lehetséges, hogy 10-15-20 éven belül ilyenekről már fogtok hallani. Ez is bekövetkezik. Tehát megyünk ki. Na most ehhez nagyon fontos ugyanaz a folyamat, amit most minden nemzet megél. Mert nagyon fontos, amin a magyarság átmegy, azon minden nép átmegy most a földön.
Mert ezek a technológiák óhatatlanul kinyitnak bennünket a nagyobb valóságra. Mert ha megértettétek, amit eddig mondtam, akkor látjátok, abba kapcsolódunk vissza. Az egyetemes internetbe. Tudatilag is, létezésileg is, mindenhogyan. Ez azt jelenti, hogy odakint vannak nagyon érdekes, másfajta tudat és elmeműködéssel bíró fajok, civilizációk. Oda nem lehet úgy kimenni, hogy jöttem vallást hozni nektek. Tehát amíg még kicsiben nem mentetek át, nem mentünk át, az ideológiák kiegyenlítése és letételében, és nem tudunk egyénileg és egységesen is egységként létezni, addig oda nincs kimenetel. És hogy ez fog következni, ezt onnan tudjuk, mert ez zajlik bent itt. Ez zajlik. Egyénileg is, társadalmilag is, minden. Mert nem csak Magyarország van ebben a helyzetben, ahogy azt higgyétek. A fejlett társadalmak, mindenki ugyanezzel a krízissel szembesül, mindenki. És az egységesülés felé haladással szembesülnek, és most már a tudás is, és a tudomány is erre fog bennünket késztetni, mert nyilván nem csak ez a bolygó az otthonunk. Hát az otthonunk mi? Egyrészt a tejútrendszer, ugye, az őseink ezt is ugyanúgy tisztelték, mint a napot. Csaba ösvénye, amin jönnek az uralkodóink. És ez benne van egy még nagyobb hálózatban, most már felfedezték, Nobel-díjat adtak érte. És alapvetően az otthonunk az univerzum, a világegyetem. És hogy azt meg tudjuk élni valódi otthonunként, és feltárjuk a létezésünknek ezeket a dimenzióit, az igazi szabadságot, mert ez az igazi szabadság, akkor ugye egyben újra hazatalálunk Istenhez. Mert hát a bolygószintű hazatalálás az is az, de az még csak egy része. Tehát olyan, mintha egy sejt felébredt volna, de még a többivel mi van? Tehát ez a hazatalálás. És ez most történik. És ebben emberi fajként találunk haza, nem úgy, hogy zsidó, meg magyar, meg mit tudom én, micsoda. És ezt most úgy állítom, és úgy mondom itt, hogy közben természetesen teljesen tudatában vagyok, hogy itt most egy magyar nemzet nevezetű tudati entitásban is élek, mint egy sejt. És ebben a feladatomat, mint ti, mindannyian, amennyire csak tudom, tudatosan ellátom. De közben tudatában vagyok annak, hogy az emberi fajnak is a gyermeke vagyok, egy Föld nevű bolygón, egy naprendszerben, egy tejútban, egy szűz galaxis halmazban, és a többi, és a többi, és a többi, és a többi. És hát ilyenek is lesznek. Nem kell majd kocsi, meg egyebek, munkahelyre így is lehet járni, bár amikor már ilyen technológia lesz, akkor már nem kell dolgoznatok. Hogy nyitok egy ablakot otthon, aztán az irodában megnyílik a másik vége. Ennek a vége ez lesz. Mindennek. Hogy rájöttök, hogy ti magatok vagytok minden, és mindenki az. És a világegyetem, amit annak hittetek, az egy ilyen buborék körülöttetek, és arra van kivetítve minden. Tehát így próbálom felvázolni a végpontokat is, ez még nem most fog bekövetkezni. Egyéni szinten megérheti mindenki ez az egyéni megvilágosodás. Egységesen csak úgy élhetjük meg, amikor felébredünk, mint emberi faj. Fontos, jó? Tehát az akkor fog bekövetkezni, amikor emberi fajként is felébredünk, nem csak emberként valamilyen rendszeren belül. És hát, hogy néhány példát mutassak nektek arra, hogy például ökológiailag készen állunk-e, amiket itt kértek meg, beszélünk, hogy a természetet lepusztítottuk, gazdaságosabban kellene használni, és a többi, és a többi. Hát, amikor ilyeneket terveznek, mert ezek most már ugye az ökológiai építészetnek a csodái, tehát ahol szervesen van együtt a fejlett tudás, és a természet, tehát ott van az élő természet, vagy ilyen űrutazásra, távoli űrutazásokra alkalmas, mondjuk egész bolygónyi népet vívő űrhajók, ahol tehát megoldjuk, hogy legyen ugyanúgy növényzet, egyebek, és akár, ha mesterségesen is, de ugyanolyan nap,
mint ami eddig éltetett bennünket. Tehát ezeket másképp nem lehet csinálni, csak hogyha a természet törvényeivel összhangba, ökológiailag, gazdaságilag tökéletesen harmóniába csináljuk, mert itt ugye a megfelelő életterületen kell mindent kihozzunk, mint amit annak idén a bolygón megcsináltunk. Tehát, hogyha ilyet terveznek már most a NASA-nál, akkor gondoljátok, hogy ez a technológia nincs itt a Földön? Hát hogy ne lenne? Mit kell csinálni akkor hozzá? Hát, hogy ne űrhajókba építsük már be, hanem itt használjuk a Földön. Csak ugye ez az kell, amit Bogár Laci mondott, hogy szemléletet, módot váltsunk, hogy itt a Földön ne azt a fajta nézőpontot és gazdasági modellt kezdjük el használni, amit eddig, hanem ezeket, ami már egyébként itt van, mert ott már tudjuk, hogy az űrutazáshoz vissza kell térjünk a természeti törvényekhez, és hogy ott a növényeknek a termesztéséhez nagyon pontosan tudnunk kell, hogy a növényeknek mi kell, minden szinten, nem csak fizikálisan, hanem minden más szinten is, mert különben ugyanúgy meghalnak. Az a napfény nem lehet ilyen napfény, mint ez, mert tudjuk, hogy az ilyen napfénynél nem olyan növények, nem olyan ásványanyag tartalommal születnek, tehát tényleg meg kell csináljunk egy mesterséges napot, ami pont ugyanazzal a lélekkel bír, mint a mi napunk. Érthető? Tehát mindennek ugyanúgy vissza kell jönnie. Tehát, hogyha ez a tudás elviekben már itt van, akkor nagy reményeink vannak, higgyétek el, hogy a bolygó helyreállítható, csak a kérdés, hogy eldöntjük-e, hogy akkor újra egy élhető és nagyon szép, csodálatos, minden dimenziójában jelenlévő bolygón akarunk élni. És mondom, a jó hír az, hogy itt van. És a következő jó hírem, és akkor átadom utána Csabának a előadói pulpitust, hogy ehhez nem kell ráadásul sehova sem menni. Ugyanis ahogy a székely testvéreink szokták mondani, bár a magyar most eléggé, meg minden nemzet mondtam, így el van kicsit nyomva minden szinten, de azért még egy dolgot még mindig nem felejtettünk el, a magyar nép eszes. És ezt azért még most is alkalmazza, nem hiába a tudományban azért nagyon sok felfedezés most is a mi sugallatainkra következik, például amikről beszéltem ezek is. Az intézetünkben folynak azok az egyesített elméleti kutatások, amik most a világ számára is érdekes új fejleményeket adnak, amikről beszéltem. Tehát a lényeg az, hogy a jó hír az, hogy minden itt van a magyar nép birtokában. Tudásban is, alkalmazott technológiában is. Lehetséges, hogy nem a Budapesti Műszaki Egyetemre kell bemenjetek, mondjuk egy vízautó miatt, hanem egy öreg bácsinak vagy valakinek a garázsába, de itt van. Ezt onnan tudom, mert az elmúlt 5-6 évben ez volt a másik, úgymond, mondhatnám így, küldetésem, hogy amellett, hogy amit összeraktam az elmúlt 25 évben ilyen platformokon, továbbadjam mindenkinek, akit érdekel, hogy találkoztam, akivel csak lehetett itt Magyarországon, akik ilyen tudásokkal és fejlesztésekkel bírnak, hogy föltárjuk, hogy mi van itt, és a jó hír az, hogy minden itt van. Minden itt van. És a következőt tehetnénk meg. Bogár Laci elmondta az utolsó lépést, Csaba elmondja majd a részleteket, én csak a lényeget mondanám el. Ha ezeket a technológiákat, tudásokat összegyűjtjük, és egy okos tervezéssel akciósorrendbe tesszük, amit szép csendesen előbb faluról városra haladva elhelyezünk minden magyar nép fiának az otthonába, és kimondjuk azt is, hogy majd lesz egy hívószó, és akkor ezt itt kapcsolt be. Tehát egy ilyen eseményláncoltat összerakunk, akkor valóban megcsinálható az, hogy mikor eljött az, hogy na most kapcsol, akkor mindenki átáll egy energia szemszögéből teljesen önfenntartó életre, többet nem kell sárga számlákra várjatok, az energia ott lesz, amennyit akarsz. Mert ezt nem mentem bele, azt hittem Véglaci jobban bele fog menni, de ez a tudás azt is megadja természet. Nagyon-nagyon érdekes, titkos tudásokkal, de megadhatja számunkra úgymond a korlátlan energia székhelyét, hiszen a világegyetem valahonnan táplálkozik ebből az energiából, és hát most azt is ugye megkapták Nobel-díjat, még rásul tágul, tehát igen, sok energiát szív valahonnan, és ezt csinálja, tehát akkor mi miért ne tudnánk ezt megcsinálni, de ez ugyanoda vezet ahhoz a megértéshez, amiből indultunk, de ezek is itt vannak, tehát használhatók lennének, és akkor energetikailag függetlenek vagytok. A magyar nép
Vannak itt fiak, akik még tudnak kapálni, nem mentek el matematikusnak, és tudnak földet művelni, mangalicát tenyészteni, minden, és a város lakónak is lesz hova menni, mert ugye a Tesco-t ugye nem fogjuk igénybe venni. És amikor ez mind kész van, és azt mondjuk most, na akkor megléphető az, hogy 2 hétre tényleg bezár a bazár, de mi továbbra is tudunk élni még jobban, mint azelőtt, majd mikor újra felkapcsol a villany, és ugye itt fognak futkorászni a politikusok, hogy mi van, Európa is jön azonnal, Brüsszel mindenki barózó, és közben mi pedig ezt fogjuk mutatni. Szeva Európa! Köszönöm a figyelmeteket! Itt vannak elérhető információk olyanokról, amiről most nem mentem vele mélyebben. Több előadásom is kint van az interneten, amiben mélyebben belemegyek. Bármilyen hasznotokra lesz, köszönöm szépen!